Sziasztok, Anzsi vagyok! Ha ti is unjátok már a sima virslit, akkor készítsétek el ezt a nagyon finom bundás virsli receptemet. Lehet reggeli, lehet ebéd, lehet uzsonna, bármi, amire nektek szükségetek van. Tálalhatjuk sült krumplival, tört krumplival, akár egy kis fokhagymás tejfölös mártogatóssal is. Nézzük, hogy mi kell hozzá. Tehát a korndok hozzávalói: fél csomag szárított élesztő, 1 egész tojás, 8 deka liszt, 8 deka keményítő, 1 kis kanál só, 1 kis kanál cukor, 1 deciliter tej és egy csomag virsli. Kelleni fog még egy kis extra liszt a forgatáshoz és bőolaj a sütéshez. Azzal kezdjük, hogy először is a cukrot feloldjuk a langyos tejben, beletesszük az élesztőt, a lisztet, a keményítőt és a sót külön összekeverjük. Amíg az élesztőt várjuk, kibontjuk a virslit és ketté vágjuk őket. Akkor most, hogy kész az élesztő, belekeverjük a lisztbe a tojással együtt. Ebben még kell egy kis tej, mert nagyon tömör lett. Körülbelül olyan tésztát kell kapnunk, mint a palacsinta tészta, csak egy kicsit sűrűbbet. Ilyen állagúnak kell lennie. És akkor most egy kis lisztben meghempergetjük a virsliket, és aztán belemártjuk ebbe a bundába. Közben az olajat feltesszük melegedni. Úgy tegyük fel, hogy ilyen inkább magas falú edényben, és sokat, mivel nyáson lesz ez a korndog, és úgy kell kisütni. Tehát minden egyes virslit szépen megforgatunk a lisztben, de egyszerűbb, ha már fel is húzzuk őket a nyásra, és úgy forgatjuk meg, és így jobban ragad rá a bunda. És ha az olaj felmelegedett, belemártjuk és gyorsan kisütjük. Addig felhúzom az összes virslit. Amíg az olaj melegszik, előkészítünk egy tányért papírtördővel, amire rárakhatjuk majd a kisült virsliket. Amikor az olaj forró, belemártjuk a virslit, kicsit lecsöpögtetjük, és aranybarnára sütjük. Fontos, hogy az olaj forró legyen. És körülbelül fél perc alatt ki is sült, jöhet a következő. Ezzel elég gyorsan lehet dolgozni, úgyhogy érdemes előre gyorsan belisztezni a virsliket, aztán pedig belemártani a masszába. Hogyha gyerekeknek készítettétek el, akkor garantálom, hogy imádni fogják ezt a bundás virslit. Egyébként én is nagyon szeretem. Én tört krumplival tálalom jelenleg, de nagyon finom sült krumplival is, mint ahogy mondtam az elején. Ha tetszett a videóm, lájkoljátok, iratkozzatok fel és nyomjátok meg a csengőt is, hogy ne maradjatok le a következő részről. Készítsétek el és osszátok meg velem Facebookon vagy Instagramon. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!